A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Tisztelettel köszöntöm Önöket, a főcímben szereplő játékmestert, a műsor mindenkori műsor vezetőjét most nélkülöznünk kell. Igazoltan van távol, gyakorlatilag egy picit sérültet jelentett, de a hírek szerint a következő adás, a következő mérkőzése már itt lesz Somos Zoli. Most azonban engem ért az a megtiszteltetés, hogy átvegyem a posztját. Hát témánk van bőven, mindig, és hogyha a fehérvári jégkorongra gondolunk most, akkor nagyon jó kis témánk van. Többek között ennek apropóján látjuk vendégül itt a stúdióban Gál Péter Pált, a Fehérvári Hoki Klub elnökét. Köszöntlek, és a nézőket is. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és két kolléga is itt a fedélzetem. Egyrésztről Farkas Szilárd, Fehérvár Televízió munkatársa, és Becke Zsombor, a Fehér megyei hírlap, a feol.hu újságírója. Köszöntök mindenkit itt a kezdőkör asztalánál. Hát nagyon kellemes mostanság a fehérvári jégkorongról beszélgetni, hiszen Kis Dávid Dudu vezetésével nagyon komolyan megindult ebben a szezonban a csapat. Elnök úr, mennyire múlja felül a csapat szereplése a szezon legelején megfogalmazott vágyaidat, álmaidat? Az álmaimat talán megközelíti egyébként, hogyha innen közelítjük meg a kérdést, hiszen minden sportvezető álma az, hogy a csapata ne ragadjon be a szezon rajtnál, de reálisan meg nem is képzeli azt, hogy mondjuk 10 mérkőzésből, ugye eddig ennyit játszottunk le, igen, mondjuk 10-et nyerjen, vagy pontot se veszítsen. Egy nagyon szép teljesítménnyel rukkoltak ki a Dudujék egyébként, a stáb és a csapat. Mondom, ismétlem, nem volt, tehát az idei évkezdésnél még a korábbiakhoz képest sem volt bennünk egy, mondjuk Szélig Viktorral, a GM-mel közös beszélgetésekben egy olyan határozott elképzelés, hogy akkor mit is várunk, mit is várhatunk ebben a szezon kezdetben, mondjuk ebben az első 10-12 meccses periódusban majd a csapattól és Kis Dávidéktól. Úgy vágtunk be, hogy nézzük meg, hogy tud-e működni a csapat és Dudu között a kémia úgy, hogy ő most már nem másodedzőként, hanem a marsalbot ott a kezébe tartó főnökként van jelen a kispadon. És azért ne felejtsük, hogy kapott azért egy jó segítő Tyler Dictic személyében, akivel már dolgozott együtt, és akivel úgy tűnik az első 10 mérkőzés után, hogy jó páros tudnak alkotni, ki tudják egészíteni egymást, és jó energiákat és szervezeti feladatokat adnak át a csapatnak. Zsombor, te milyennek látod a jégen a Hidrofehérvár a V19 együttesét? Mik szerinted ennek a csapatnak az erényei? Meg tudnál-e fogalmazni bármiféle kritikát? Hát kritikát nagyon nem. Szerintem 10 mérkőzés után 6 rendes játékítős győzelem, meg egy hosszabbításos győzelem az önmagáért beszél. Úgyhogy azért tényleg az ellenfeleknél majdnem mindenkivel talán játszott a csapat. A Pusztertál érkezik majd ezen a hétvégén, akik még kimaradtak eddig. Szóval én azt hiszem, hogy minden fehérvári szurkoló nevében is mondhatom, hogy ez egy nagyszerű rajt volt. Nagyon jól látni azt, hogy bár pont az egyik vereség alkalmával a Salzburg ellen itthon, de az első fél órában, azon a találkozón teljesen pariva volt a volán, sőt, én kimerem jelenteni, hogy ott a Salzburg örülhetett, hogy megúszta azt az első fél órát, hogy nem kapta 2-3 gólt, és én pont utána mondtam, hogy ugye a vereség lett a vége, de az a fél óra az annyira biztató volt, hogy ilyen szinten tudnak pörögni a srácok, hogy itt tényleg ez egy szép idény lehet, nyilván neki kiabáljuk el, nagyon hosszú a szezon, sérülések, hullámvölgyek biztos, hogy lesznek, vagy betegségek, de ez az első 10 mérkőzés, ez tényleg öröm nézni a játékosokat, ahogy támadnak. Védekezésben ugyan néha becsúszik egy-két hiba talán, de,
de tényleg ahogy támadnak, a kapus teljesítmény is nagyszerű, mindkét kapusnak volt már sutáútja is, 10 meccs alatt, szóval ez így, ahogy van, ez eddig nagyon szép kerek történet. Hát az urak mellett egy kicsit kívülállóként, ugye ők belterjesebben vannak benne minden héten és minden meccsnapon a történésekben. Én azt onnan közelíteném meg, hogy ugye a más sportágokat nézünk, amikor edzőváltás történik, kicsit ugye szerencsétlen volt a helyzet, ahogy már régebben is beszéltünk róla, de mindig azt mondják, hogy na akkor nézzük meg, és ahogy elnök úr is mondta, nézzük meg, hogy most mi lesz. Ugye ez volt a szezon elején. Az, hogy 10 mérkőzés, 8 győzelem, 2 vereség, ha jól mondom, az mindenképpen azt bizonyítja, hogy itt nem arról, szerencsés esetben nem kell arról beszélni, hogy építkezés van, hogy megvárjuk, hogy mi fog történni. Nyilván meg kellett várni, de ennek egy pozitív hozadéka lett az, hogy nem új vezetőedzőt hoztak, akinek esetleg tényleg bele kell szokni a közegbe, és össze kell szokni a csapattal, a stábbal, a klubvezetéssel, stb., hanem itt gyakorlatilag a megkezdett munkát kell folytatni egy kicsit más szemszögből, viszont a játékosoknak nem idegen a vezetőedző személye, a vezetőedzőnek pedig nem idegen a játékosok személye, és egy olyan szimbiózisban tudták tovább folytatni a munkát, és fejlődnek tovább, ami tényleg bizakodásra adhatok ott, és ahogy elnök úr is mondta, és Zsombor is utalt rá, hogy itt semmi probléma nincsen egyelőre, de ugye változhat minden mérkőzésről mérkőzésre, viszont pozitívan kell a jövőbe is tekinteni. Én azt hiszem, hogy a nyilatkozatokból is az jön le, hogy egy összeszedett szakember, aki mindenről mindent pontosan tud, ő kis Dávid. Igen. Hát köszönöm, bocsánat, csak én, nem, igen, bocsánat. Köszönöm, ezek az elemzéseket jól is esnek. Talán annyit, hogy tényleg még az eleje ment le a szezonnak, és szerencsések vagyunk, hogy nem arról kell beszélgetnünk, hogy mennyire fontos a türelem, hanem arról tudunk beszélgetni, hogy milyen jól vették ezt a váltást, és milyen jó repülőrajtot vettek Dudujék a csapattal. Én azt mondom, hogy hosszú a szezon, nyilván lesznek majd kevésbé sikeres rövid periódusok, reméljük ebből minél kevesebb fog adódni, és hogyha lesz is, az a fontos, hogy bennünk pedig megmaradjon, és én azt gondolom, hogy meg is fog maradni a türelem ezzel a csapattal és ezzel a stábbal. Még egyetlen gondolat, ami különösen örömteli egyébként ebben a jó szezon kezdetben, hogy egy Horvát Dominik tudta megmutatni magát a kapuban, meg tudta mutatni azt, hogy a tavalyi szezonhoz képest fejlődött, most már nem egy-két meccsen képes, hanem több meccsen is képes tartósan ott állni a csapat mögött, és jó játékkal tartást adni a védelemnek. A gólokat, hogyha megnézzük a gólszerzőket, rengeteg magyar játékosunk szerepel pontokkal, gólokkal, nem csak a légiósok veszik ki a részüket benne. Tehát az egész nem csak látványban, hanem ilyen szempontból is nagyon örömteli számomra ezt. Ezért mindenképp szerettem volna elmondani, hogy le a kalappal a magyar srácok előtt is összeálltak, és beleteszik, amit bele kell tenni. Annyi még, hogy ahogy nézegettem, és kicsit kapcsolódva az előttem szólóhoz, hogy tényleg látványos a játék abból a szempontból is, hogy vannak olyan szituációk, amikor valaki elindul, és kicselezve a védőket gólokat lő, van olyan szituáció, amikor 3-1-es játékhelyzet van, és azt is nagyon szépen megoldják. Tehát megint csak azt mondom egy kicsit szurkolóként is, kívülállóként is, hogy tényleg öröm nézni a csapatjátékát, azt, hogy a különböző szituációkban is jól működik a támadó egység is, és hát a védelemről meg majd beszélünk még, gondolom én, hogy hiszen a kis Dávid is utalt rá több nyilatkozatban is, hogy ott mik lennének a feladatok, hogy megmaradjon ez a pozitív irány. Meg talán mindig jól reagál a csapata, amíg egy-egy gyengébb meccs. Ugye volt talán a Linz meg a Klagenfurt elleni idegenbeli összecsapás sikerült kevésbé jól a csapatnak, de rögtön utána jött egy győzelem, jött egy jó játék, és szerintem ez is nagyon fontos lehet a szezon során, hogy egy-egy ilyen rosszabbul sikerült találkozó után tényleg megbeszélik az öltözőbe, hogy mi csúszott el a dolog, vagy mi hiányzott, és most Ljubljana ellen is fantasztikusan játszott a csapat. Nekem azt tűnt fel egyébként a Henk honosítása alkalmával, ahol Kis Dávid vezetőedző is ott volt természetesen, és ezt ebben a műsorban is megfogalmaztam, és kíváncsi vagyok elnök úr a véleményedre, hogy nekem úgy tűnt ott, hogy Dudu egy közülük. Ez valamilyen szempontból szinte törvényszerű is, hiszen a Dudu, a Kis Dávid, ugye játékos, fehérvári, törzsgyökeres, székesfehérvári srác, aki itt volt játékos,
itt lett játékosból edző, tudatos döntés alapján ráadásul, ami már talán, már amit ilyen fiatal fejjel annó meg tudott hozni, hogy ő szögre akasztja, és az edzői pályát választja, erre tudatosan készül, tehát mutatja azt, hogy egy érett fiatal emberről beszélünk egyébként, aki tudja, hogy mit szeretne ebben a sportágban, itt akart maradni, ezt be a sportágban akar dolgozni, ezért nagyon sokat képezte magát, és most itt van, de hogy a kérdésre visszatérjek egyébként, pontosan ez miatt van az, hogy sok olyan srác, aki most az Ice Age-el keretünk tagja, ő már edzőként, de nagyon fiatal edzőként találkozott az IFI junior korosztályokban. Tyler Dietrich-kel párban, ők ugye 7 évvel ezelőtt, de visszamenve, 5 évig, Tyler ugye 5 évet dolgozott Fehérváron, abból több évet is Kis Dáviddal közösen. Igaz, hogy volt fordított szereposztás is köztük, de sok fiatal, ma már nem olyan fiatal játékosunkkal dolgoztak együtt. Sokan Tyler keze alatt váltak felnőtt játékossá, aztán Dudu keze alatt formálódtak felnőtt játékossá. Azért ezek a kapcsolatok visszaköszönnek nyilván most egy ilyen helyzetben, és megkönnyítik talán, egyik oldalon megkönnyítik Dudunak a beilleszkedést. Másik oldalról nyilván azért azt meg kell ugrani edzőként, hogy most már nem egy vagyok közületek, hanem edző vagyok, de az olyan esetekben, mint amit te említettél, hogy mondjuk Henrik Nilsson honosításánál a csapat egy emberként köszöntötte meglepetésszerűen a játékos társat, és abban az edzői stáb ugyanolyan partnerként ott volt, azt talán mutatja azt, hogy az öltözőben a kohézió az jó. És ezt kimerem jelenteni kamerák előtt is, hogy reméljük ettől nem fog összeomlani, hogy jó a kohézió az öltözőnkben. Korábban beszélgettem erről ilyen podcastben, meg nyilatkozatokban is említettem, hogy amellett, hogy jó játékosokat igyekszik az ember a csapatába keresni, ez mondjuk a szakmai stáb feladata, amellett én nagyon fontosnak tartom, hogy emberileg jó karakterek, jó srácok kerüljenek össze a fehérvári öltözőben, mi akkor tudunk egy olyan pluszt adni a csapatba, ami esetleg más, mint a velünk versenyző többi csapat öltözőjében, és ettől tudunk egy kis pluszt hozzátenni ahhoz a képességhez, ami mondjuk szakmailag bennünk van, mint keretben, és ez idén nagyon, nagyon jól látszik, hogy működik. Ha már itt most említetted itt a sportszakmai szakmai vonalat, ezt ugye azért sok nyilatkozatodban, amikor kérdezzünk a csapat teljesítményéről, az azért leszögezed, hogy a sportszakmai rész azért nem a te asztalod, nyilván megfogalmazod a véleményed, de ez másnak az asztala, így természetes a klub hierarchiájában. De ha már az öltözőnél járunk, arra én nagyon kíváncsi lennék, hogy például mi az a... Volt egyáltalán ilyen, hogy bementél az öltözőbe, meccs előtt, meccs után, netán meccs közben? Egyáltalán ez mennyire gyakorlat nálatok? Érzelmes ember vagyok, de még nem fordult elő az elnöki pályafutásom során, hogy meccs előtt vagy meccs után én bemenjek az öltözőbe. Ezt nagyon szörnyen betartom, hogy az nem az én kompetenciám, és nagyon rossz irányt adna Fehérváron a szakmai és egyébként a klubirányításnak, ha ez megtörténne. Én remélem, hogy ennek nem kell megtörténni a jövőben se. Ha én bemennék az öltözőbe, akkor is az csak is kizárólag a GM társaságában közösen történhetne meg, de nem volt még arra példa. Ez Szélig Viktor asztala, amíg a Viktor ezt a munkát jól végzi, és én vele utána az irodában meg tudom beszélni a történteket, ahogy ez mindig meg is történik, nekem ott van szerepem, hogy ott átbeszéljük azt, hogy mik az ő tervei, hogy látja ő a csapat struktúrát, szüksége van-e valamire, tudjuk-e mi azt anyagilag szponzorálni, teljesíteni, a klub egészét nézve milyen irányokat lát fontosnak. Ez az én területem, és ideig is szeretnék én terjeszkedni szakmailag, úgyhogy nem. Én azt gondolom, hogy az nem én lennék. Halljuk ugye, nem egy nagy család a jégkorongos család, Magyarországon sem, de talán a világon is, ez egy olyan sportág, ahol azért talán hamarabb jutnak el a hírek egyik csapat tájékáról másikra, hogy nyilván vannak olyan helyek, ahol a klubvezetők berohangálnak az öltözőbe és kifejezik a véleményüket. Én még egy olyat nem hallottam soha, hogy az hosszú távon jó helyzetet teremtett volna, megújulást hozott volna, vagy jó vért szült volna. Ezek mind kontraproduktív dolgok. Én remélem ezt az erényemet meg tudom tartani, hogy nem fogok berohangálni a jövőbe sem
az öltözőben, legyen az nagy győzelem, vagy legyen az értetetlen és kínos vereség. Hát én azért azt a parádés szezont, ha vesszük, ahol a döntőben volt a Hidrofehérvárovi 19, ott talán azért nehéz volt megállni, hogy ne kopogtass az öltözőben egy pesgővel, vagy valamivel. Igen, de ugye hála Istennek a csapatnak rengeteg támogatója, szponzora van, komoly szurkolótársaim vannak, mire az ő gyűrűkből kikerültem volna, valószínűleg az öltöző amúgy is kiürült volna. Úgyhogy én tudtam én ott együtt örülni azokkal, akiknek meg azt köszönhetjük, hogy ez az egész egyáltalán működik, akik hozzátesznek annyit a háttérben, akár anyanyag, akár egyéb segítségnyújtásként, akikkel ugyanúgy kell és érdemes is egy ilyen sikert ünnepelni. Ezekben az esetekben én ott állok helyt klubreprezentánsként. Szilárd, ha már szóba hoztad itt a védelmet, akkor pörgessük tovább ezt a témát, hogy ezen a téren mit érzékeltek, és aztán majd elnök úr erre jól reflektál. Hát, azért nem akarok akkora szakmai elemzésekbe belemenni, mert én mindig azt mondom, hogy én egy szurkolóból lettem újságíró, szóval azért nem vagyok szakértő. Nyilván az, hogy sokkal támadóbb hokit játszik egy csapat, az valamilyen szinten kiütközhet a védelmen, de összességben nem látok hátul sem akkora problémát. Néha vannak ilyen elcsúszások, de ez mindig vannak, ilyen apróbb hibák. És azt tényleg ezt ki kell emelni, hogy mindkét kapus, ahogy elnök úr is mondta, akár Doma, de Roá is jó formába kezdte a szezon, de amikor ő egy picit kevésbé ment neki, akkor Doma megkapta a lehetőséget, és abszolút élt vele, szóval szerintem, ha netán a védelem is elcsúszik, még mindig van egy szint, ahol még kisegíti a csapatot. És szerintem ezért is nagyon jó működik egyelőre ez a csapat idén. A védelemről szóval, ha én jól értettem Kis Dávid nyilatkozataiban, legalábbis azt hiszem talán Linz elleni mérkőzés, nem vagyok benne biztos, után mondta azt, hogy nagyobb teret akar adni a támadásoknak, hiszen a támadások kivitelezéséből és a gólszerzésből alakulhat ki a győztes eredmény, illetve alakul ki mindig a győztes eredmény. Viszont az, hogy teret enged egy edző a támadásoknak, és a játékosok is úgy mennek ki a jégre, hogy támadhatunk, az nem hozhatja magával azt, hogy utána nem kell visszaállni védekezni, hiszen ugye láttunk most is olyan mérkőzéseket, amikor csak egy-egy gólon múlt a győzelem. Lehet sok gólt kapni, de akkor is egyel többet kell lőni. A támadások mindenképpen nagyon fontosak, de védekezéssel kell kompenzálni a másik csapatnak a támadás építéseit, illetve nyilván ez most nagy közhely, de azzal lehet megfogni őket. Úgyhogy erről az elnök biztos, hogy többet tud egy kicsit mondani szakmailag is. Igen, veszélyes terepre tévedtünk is, hogy szakmailag mit mondjunk erről a dologról. Én talán annyit mondanék csak, hogy ez közhely, de valóban így van, hogy egy csapat támad, de még inkább egy csapat védekezik. Jégkorongban különösen, egyébként szerintem más labdás vagy csapatsportákban is azért ez megállja a helyét, többé-kevésbé, de hokiban nagyon. Tehát csapat védekezik. Tehát igazából én azt tudom mondani véleményként és érzésként, és így a Viktorral, szakmaistával beszélgetve, hogy szerintem a védelmünk szerint elég markáns idén, ugye. Henk honosított magyarként szerepel benne, mellette van még négy légiósunk. Visszahoztunk két már nem annyira fiatal srácot, akik azért itt vártak hokissá Fehérváron. Abból az egyik mondjuk Kis Roli sajnos rögtön az első edzőmeccsen megsérül, de már pont tegnap beszélgettem vele, már lábadozik, kifele belőle lassan a jégre megy, és előbb-utóbb a szurkolók láthatják majd a jégen is. Vokra Roli is szépen szállt be a szezon elején, most egy kisebb betegség őt is elérte, nem sérülés, hanem betegség, ez miatt ugyan kimaradt, de nézzük meg az utóbbi mérkőzéseken. Itt van a fiatal 20 éves Falus, aki az Erste Liga, vagy igen, az Erste Ligában szereplő csapatunkhoz szerződött, de már elnyerte a szakmai stáb bizalmát, és gyakorlatilag most már második mérkőzésen, standarden lépett jégre. Tehát, és én úgy látom, amennyire én meg tudom ítélni,
hogy fel tudta venni a kesztyűt, és azt a feladatot, ami egyelőre ebben a szisztémában ráhárul, azt ő el tudta végezni. Szerintem szép jövő áll előtte, hogyha itt Fehérváron folytatja Okit, amit remélek. Úgyhogy itt vannak a fiatal magyar, és a kevésbé fiatal, de még azért fiatalnak számító magyar srácok. Mellettük öt nemzetközi szintről hozott légióssal, ez egy stabil védelemnek számít, de nem ezen a 8 vagy 9 srácon múlik egyébként az, hogy most a csapatunk védekezése egy adott meccsen milyen lesz, illetve hány góllal úszunk meg egy mérkőzést, vagy tudunk-e többet lőni, és ne az legyen a lényeg, hogy többet lövünk, mert ez aztán a szezon második részében komolyan mérkőzéseken ugye mindig visszaköszön, ha egy csapat, ahogy szoktuk mondani, fejnehéz lesz, és csak a támadásban akar vagy tud maradandót alkotni. Erre azért a saját bajnokságunk történetében is több példát tudnánk citálni, hogy azok a csapatok egy egészen más típusú playoff hokiban sorra elvéreznek, akik egy alapszakaszban arról híresek, hogy sok gólt ütve egy ilyen csak támadó hokival mennek. Nyilván erre célzott egyébként Dudu is az általad említett nyilatkozatában, és egy kicsit ettől én is féltem, nem szakmailag, csak vélemény szinten, hogy ha megadja az edzőnk újra a szabadságot a kreativitás terén a csapatnak, az majd nem válik-e szabadossággá a csapatvédekezés terén. Egyelőre úgy érzem, hogy némi hibák mellett azért a csapat tudja tartani azt az egészséget, egyensúlyt, hogy a kreatív támadások mellett azért a csapatvédekezés az jó legyen. Volt, amikor nem sikerült, akkor azt meg is büntették. Ez ugye jellemzően akkor történik meg, hogyha egy ilyen viszonylag szabad játékkal szemben egy jól képzett és nagyon struktúrált csapattal találkozó szembe, akinek mondjuk egy képzett edzője leveszi a füstjelet, hogy itt az ellenfél csapatában a játékosok most nagyon szabadon kreatívoskodnak, azt egy struktúrált hokival azért meg lehet fogni. Úgyhogy remélem, hogy ez az egyensúly az alapszakasz végére teljesen ki fog alakulni, és egy keményen védekező, de nagyon kreatívan támadó kis csapat lesz a Duduék irányítása alatt. Egy bocsánat. Csak még egy valami, nekem még az szúrt úgymond szemet, ezt is pozitíven mondom, hogy nagyon, illetve hát ugye a 8 győzelem 2 vereség mellett természetes, hogy ilyenkor kevesebb negatív kritika jön, önkritikára gondolok ilyenkor, de amikor egy vesztes mérkőzés után lehet hallani bizonyos értékeléseket, akkor sem a negatív dolgokra van kihelyezve a hangsúly. Tehát nem a negativizmus jön elő, hanem a realitás. Tehát érdekes, hogy a 10 mérkőzés alatt én nagyon-nagyon kevés, úgymond negatív kritikát hallottam megfogalmazni arról, hogy ilyen a játék, vagy olyan a játék. Amit el kell mondani, azt el kell mondani, de ez is inkább realistán van megfogalmazva, úgyhogy ebből tanulni kell, ebből építkezni kell, és nem az, hogy ez most akkor a probléma volt, hogy úristen, tehát ilyet most nem lehet hallani. Igen, az látszik, hogy a szakmai stáb is úgy próbál a játékosokhoz beszélni, hogy ne mindig csak a negatív legyen előtérben, hanem igenis ki kell emelni a pozitívokat, mert hosszú távon, de akár rövid távon is abból lehet építkezni. Tehát ha valaki folyamatosan csak, még ha nyer is, csak azt hallja, hogy ezt elrontottad meg ezt, az önbizalomra van hatással. És ha valakinek nincs önbizalom, akkor a kreatív támadó játék már kevésbé érvényesülhet, és akár jöhetnek görcsösségből adódó védekezési hibák. Szóval szerintem ezt nagyon jól csinálják a Duduék, hogy ebbe is próbálják az egyensúlyt megtartani, hogy az a játékosok önbizalmát ne csökkentsék, de azért nyilván, ha olyanról van szó, akkor meg kell mondani valakinek, ha olyan hibát követett el. Bocsánat, és még egy valami, még csak visszautalva a hárommal ezelőtti felvetésedre, hogy úgy beszél a Dudu, mintha ő is csapattag lenne. Azt is megfigyeltem, hogy nagyon sokszor fogalmaz úgy, hogy mi. Tehát az én tudat, az inkább a mi tudat számlájára írható, illetve inkább a mi tudat kerül előtérbe. Azt mondja, hogy így kell csinálnunk, úgy kell csinálnunk. Ezt jól csináltuk a támadásainkban, a védekezéseinkben. Én ezt nagyon sokszor megfigyelem, hogy nem azt mondja, hogy a fiúk, a csapat, a védők vagy a támadók, hanem többes számban beszél saját magukról. Nyilván a klub modell az hosszú távú stratégiát tartalmaz, évről évre akar előrelépni a csapat szépen fokozatosan, és ez tökéletesen működik. De nekem az jutott eszembe, hogy azért a Covid alatti időszakban nagyon meg kellett tanulni, alkalmazkodni kellett a mindenkori eseményekhez, szóval meg kellett tanulni improvizálni.
És ezt azért sikerrel vette a klub, azt mondhatjuk, hogy ennek van-e valami pozitív hozadéka akkor, amikor mondjuk Konstantin mester azt mondja viszont látásra. És egyébként Dudu lépett volna a helyére, de később, nem most. Szóval, hogy ezek az akkori rendkívüli helyzetekből azért van mit profitálni? Fel vagyunk vértezve, ez mondjuk biztos. Tehát, hogy azt mondják, hogy ami nem öl meg, az megerősít. A Covid nem ölt meg minket, mármint klubot, nem lehetetlenültünk el, túléltük, és tovább építkezünk belőle. Az biztos, hogy nem voltunk sem Szélig Viktor GM-ként, sem én klubelnökként nem voltunk öreg rókák a szakmánban. Ugye 17-ben vettük át kvázi ezt a klubot, amikor egyben át is alakítottuk, és önálló klubbá vált, és gyakorlatilag szinte rá két évre már itt volt a nyakunkon a két igen. Covid év. Úgyhogy amit pedzegettél a kérdésedben, igen, az rengeteg dolgot megtanított nekünk, a gyors reagálást, a nem pánikolást, a higgadtnak maradást, ahogy állandóan keressük a megoldási lehetőségeket a siránkozás helyett, mert nincs időd rá, hogy siránkozzál. Azért ezeket a dolgokat az ember, még ha tudja is, hogy egyébként így kell működni egy kvázi egy klubvezetőnek, vagy egy általános igazgatónak, vagy egyáltalán egy mondjuk menedzsmentnek, azért a való életben az mindig egy feladat, hogy ezeket aztán hogy is valósítod meg. Úgyhogy biztos, hogy ez segített nekünk abban, hogy ilyen higgadt reagálású egység legyünk. Egyébként a Kevin távozásánál, ami valóban meglepetésként ért minket egyébként, tehát az nem titok, többször el is mondtuk, és ez abszolút nem kamu, és nem csak egy ilyen PC mondatok a klub részéről, egyébként a szövetség részéről sem, hiszen szövkapként is itt hagyta Magyarországot. Ez tényleg váratlanul ért minket, de érdekes módon, amikor a Viktor fölhívott ezzel egy nyári délután, hogy akkor most rakta le Kevint gyakorlatilag, és nincs edzőnk, és tudtuk, hogy nincs edzőnk, mert ebben a világban olyan nincs, hogy de hív vissza, hogy már pedig holnap reggel itt van és dolgozik, ez nem az a világ. Ha ő azt mondja, hogy nem jön, azt jobb, ha elfogadod, mert ha ide kényszerítenéd láncra verve, akkor abban mi köszöneted lenne. Szóval nincsen semmi köszöneted, nyilván olyannal az ember ebben a világban nem dolgozik, aki nem akar neki dolgozni, és aki nem teszi ki a szívét, tudását mondjuk a csapatért. Lényeg a lényeg, hogy rögtön az elején mind a kettőnkben azonnal, hogy te mit gondolsz, egymástól függetlenül azt mondtuk, hogy akkor eljött az idő. Egyikünk sem mondta azt, hogy hú, Viktor, akkor legyél kedves, akkor csapjuk fel újra a telefonkönyvet, és nézzünk szét a piacon, hogy milyen nemzetközi szinten is elismert és nekünk segíteni tudó külföldi edző van szabadon. A porondon, ugye a szabadon kérdés is mondjuk egy felkészülés kezdet előtt két héttel azért az már egy... Amikor hát egy klubvezetőként itt az ember már somolyog, hogyha más ne hallaná ezt, hogy ó, hát drága barátom, szabadon kit találsz ilyenkor, aki jó lesz és neked segíteni tud, és jó kis szakmai múltal rendelkezik, stb. Hát azok dolgoznak valahol ilyenkor, ugye? De mondom, tehát hogy ne nyújtsam hosszúra, egyből mindegyünk azt gondolta, hogy akkor itt az ideje egy évvel előrébb hozni azt a projektet, amit mi már stratégiailag szépen építgettünk, hogy Kis Dávid mindent megtanulva a korábbi edzőktől is, aztán Kevin Konstantintól, de úgy terveztük, hogy a Kevin 3 éve alatt, majd Kevintől átveszi a vezetést, a marsalbotot, ahogy korábban mondtam. Egyből azt gondoltuk, hogy akkor fel kell hívni Dávidot, hogy itt egy lehetőség, a klub azt gondolja, hogy megmeri lépni, és kimeri őt nevezni, hogy van bennünk annyi, hogy kinevezzük őt egy évvel korábban, mert úgy gondoljuk, hogy rendben van. Én annyit kértem Viktortól akkor, hogy nagyon figyeljünk arra, hogy mi lesz a Dudu első reakciója. Mert ugye, amit én vártam és szerettem volna, és egyébként az is következett be, hogy itt van ez a képzett fiatal magyar srác, aki rengeteget tanult már, és azt mondja, hogy igen, akarom ezt a lehetőséget, megvan már bennem az akarat mellett a tudás is, úgy érzem, hogy egy ilyen dolgot átvegyek és vigyek, és van elképzelésem szakmailag is, tudom, mit akarok. Ugye a B-verzió az lett volna, hogy hú, hát bizonytalan vagyok, még jó lett volna az egy év, szerencsére ez nem következett be, akkor lettünk volna gondban.
mert nyilván az egy nagy probléma lett volna valakire úgy rábízni, ha önmagát nem érzi egésznek, de erről szó se volt. A legjobb válaszreakciót kaptuk a Dudutól, utána pedig egy nagyon jó lehetőséget kaptunk, amikor Tyler Dicktickel beszélgetve azonnal megragadta a lehetőséget, hogy visszatérje Magyarországra, hiszen éppen szabaddá vált a tengeren túlon, véget ért a Team Kanadánál a munkája, hogy újra összeálljon a Duduval, és edzőpárosként beállva a Dudu mögé assist coachnak, együtt alkossanak akkor itt az Ice Age-ben velünk. Úgyhogy örülök neki, hogy megmertük húzni ezt a lépést, örülök neki, hogy a Dudu ilyen mentalitással állt bele az első pillanattól kezdve, amit én vártam. És örülök annak is egyébként, hogy a Tyler Ditti személyében egy ilyen assist coachot, másodedzőt találtunk a Dudu mellé, és egyelőre szépen működik is ez a dolog. Hát azért az kemény pillanat lehetett, amikor szezon előtt nem sokkal, nem tudom, fűnyírás közben csörög a telefon, és nincs edző. Hú! Igen. Egyébként voltak már ilyen szituációk, éppen a Tylerrel egyébként, és akkor még az öreg volt a klub vezetője hivatalosan is, és még teljes erejében, de már akkor is a szűk operatív menedzsment tagként ott ültem mellette, és ugye ezt a szituációt átéltük, amikor ott ráadásul már a szezon kezdet előtti pár hétről beszélgettünk, amikor egy reggel Tyler bejött a ugyanabban a helyiségben egyébként, ahol általában ezek a megbeszélések zajlanak, nem sok ilyen van ugye a VIP termünk a csarnokunkban, a retro csarnokunkban, ahol ez lehetséges amúgy is, de lényeg az, hogy bejelentette, hogy egy olyan kihagyhatatlan lehetőséget kapott a hazájából, hogy a Team Canada szervezetéhez csatlakozva gyakorlatilag a kanadai válogatottak mellett dolgozó edző lehessen, amit ő nagyon nem szeretne és nem is akar kihagyni, és akkor persze mi ezt elfogadtuk, és elengedtük kvázi Tylert, kiengedtük a velünk kötött megállapodásából, és elment. Na, az volt egy hasonló szituáció, és akkor egyébként a gyors keresésben, mint utóbb kiderült, nem is sikerült jó alanyt találnunk, kvázi jó döntést hoznunk, bár nagyon be voltunk akkor szorítva, és ugye akkor Benoit Laportot hoztuk, aki egy nagyon jó szakmai múlttal rendelkező, egyébként szintén nagy tudású edző, korábbi csapataival azért sikereket elérő szakember, és idejött, kevés volt az idő, és nem passzolt össze Benoit Laport, az öltöző, Fehérvár, nem illettünk össze, ez kiderült, nem is sikerült jól a szezon, később váltani kellett. Most más volt a szituáció, egyrészt azért, mert stratégiailag építkezve eleve volt egy elképzelésünk, hogy mit akarunk Kevin itt léte után. Már akkor tudtuk, mit akarunk, amikor aláírtuk fel a 3 éves megalapodást. Tehát így nem tudott minket egy ilyen szituáció ennyire váratlan és nehéz helyzet elé állítani. Szerencsére. Volt olyan szerencsénk, hogy volt egy olyan magyar edző, aki sok munkával saját magát is építette, és akit a klub szintén szépen terelgetett abba az irányba, hogy egyszer majd egy ilyen feladatot ellásson. A Csillagok szerencsés állása, hogy ő már kész volt akkor, amikor Kevin egy ilyen egyébként elég inkorrekt döntést hozott a fehérvári hokival szemben. Bocsánat, nekem még csak egy kérdés merül fel, ugye elmondtad, hogy mi volt a Dudu reakciója a megkeresésetekre, és mi volt a ti reakciótok Dudu válaszára. Azt lehet-e tudni, hogy, és ha el lehet mondani, hogy mi volt a csapat reakciója a Dudu kinevezésére? Pozitív összességében egyébként, amennyit el tudok én mondani, meg el is lehet mondani, hogy pozitív válaszokat kaptunk, reakciókat kaptunk a csapattól. Ugye, ami engem nagyon érdekelt akkor, hogy a csapat meghatározó magyar játékosai hogy látják majd ezt a dolgot. Beszélgettem közülük egy-két játékossal, így csak tényleg röviden, mert egyébként ezeket a beszélgetéseket ugyanúgy Szélig Viktor intézi, és nyilván ő beszélt az egész csapattal, ahogy az enyén is van, de amikor én találkoztam mondjuk csapatkapitánnyal, vagy egy-két magyar játékossal, és úgy megkérdezgettem, hogy látod, nagyon pozitív dolgokat kaptam tőlük.
nagyon pozitív dolgokat kaptam tőlük. Egyébként kértem is, hogy azért ennek legyen egy kohéziós ereje, ha már így alakult ennek a döntésnek. És egyelőre azt látom, hogy amit ők akkor mondtak és ígértek, azokat be is tartják, és tényleg ott vannak, viszik a hátukon ezt a történetet. Hát nézzük meg, hogy mi történik a jégen. Körülbelül ilyen hangulatban is fogadták ezt a váltást egyébként. Ugye hát nyilván nem titok, a szurkolók, akik közelebb állnak a csapathoz, vagy egyáltalán azok, akik közelebb állnak a csapathoz, nyilván maguk is hallották, látták, hogy Kevin Konstantin, amilyen nagy tudású edző, ettől függetlenül egy kicsit úgy kopott el a közte és a csapat között lévő pozitív kohézió. Ugye a Kevin egy nagyon kritikus ember. Ugye korábban te mondtad, hogy milyen jó az, hogy akár vereség után is pozitív értékeléseket hallasz, vagy inkább az van kiemelve, amiből építkezni lehet, nem pedig csak az van elmondva, ami szörnyen sikerült azon a meccsen, vagy szörnyen sikerült az utóbbi időben. Kevin amilyen kritikus és önkritikus magával, pont olyan kritikus és önkritikus a mindenkori csapataival is egyébként, ami nyilván az első évben, amikor új seprűként, új szélként érkezik egy öltözőbe, könnyebben emészhető, mint amikor már hosszabb távon hallgatott. Talán annyi ebből igaz lehet, hogy nyilvánvalóan felszabadultság érzést jelenthet egy játékosnak, egy játékos keretnek, hogyha azt is hallja egy értékeléskor, ami mondjuk az öltözőbe zajlik, hogy mit csinált jól, és mi az, amiből ő építkezzen, mintha csak azt hallja, hogy mit csináltam rosszul. De ettől függetlenül ez most nem azt jelenti, hogy Kevin ne lenne jó szakember, sőt, hát a minden létező kalapomat megemelem előtte, egyrészt a múltja előtt, és nem, nekem nem is lenne, tehát még csak érkezésem se lehet, hogy egyáltalán őt elemezzem, de annyiban azért, hogy ő azért a klub történet eddigi legsikeresebb szereplését produkálta a csapatunkkal, olyan alapokat rakott le, amik korábban itt szakmailag nem voltak lerakva, olyan tudást tudott leszívni tőle, nem csak a Dudu és a kispad, hanem a játékosok is, amik azért felbecsülhetetlenek, és nagyon sokat érnek a jövőre nézve. Szóval olyan dolgokat hagyott itt nekünk örökségül, amikre csak építkezni lehet. És a Dudu és a Tyler nagyon jól építkezik erre egyébként. Nekem ez egy nagy öröm klubvezetőként, hogy a Kevin által itt hagyott alapok nem lerombolva lettek, hanem arra van rakva a következő sor tégla. És ezért nem dől össze a ház, és ezért tudunk előrelépni és menni tovább. Ez nekem klubvezetőként egy nagyon nagy öröm, megmondom őszintén. Ugye erre nincs ráhatásom, de látni, hogy jól működik és a klub hasznára válik, az viszont nagyon jó érzés. Hát helyükön vannak a téglák az új csarnokban is, és most már abszolút komoly része szerintem a fehérvári közbeszédnek, nem csak a sportszeretők között, hogy vajon mikor lesz az első meccs, és az milyen mérkőzés lesz, ha netán legyünk benne egészen biztosak, legyünk teljesen optimisták, ahogy ezt már a nyilatkozatok kapcsán is mondtuk, hogy playoff szereplés lesz. Mondjuk akár egy playoff szerepléssel is lehetne avatni a csarnokot, vagy nem? Ez itt a nagy kérdés. Úgy tudom, hogy a vagy nem kategória, de ezt elnök úrra bízom inkább a választ. Ugye az ebben a szezonban már biztos, hogy nem játszik ott. Igen. Így van, az a döntés született szerintem egyébként felelősen a város és a klub között, hogy ezt a szezon teljes egészében a Raktár utcai ördögkatlanban fogjuk végigcsinálni. Egy részről a kivitelező, és tényleg köszönjük meg neki innen is, hogy mindent a terv szerint az erőre ütemezett módon végez el és épít. Vélhetően idén december legvégére, ahogy az a tervek szerint volt, fizikailag el is fogja készíteni ezt a csarnokot, jelen állás szerint készen lesz. De ugye, mint mindenki tudja, főleg egy ekkora épületnél és egy ekkora műszaki beruházásnál jönnek a különböző hatósági engedélyezések, bejárások és a végső hatósági pecsétek megszerzése, mielőtt ott annak minden ódiumát vállal, a hivatalos mérkőzést rendezel, ugye mondjuk a biztonsági felelősségek tudatában. Na mindegy, lényeg az, hogy erre azért exakt választ ennek az időpontjára azért most még nem tudott adni a város és a hatóság, és erre én is azt mondtam, hogy klubvezetőként felelősen akkor azt azért én sem tudom vállalni, és nem is kényszeríteném rá a szakmát, hogy mondjuk olyan helyzetbe kerüljünk, hogy,
hogy egyszer csak kapunk egy megkeresést, egy telefont, vagy közlik velünk azt, hogy na, akkor mit tudom én, itt van a playoff, mert elértük, adja a jó Isten, hogy a csapatunk ezt idén is teljesítse, de ez a jövő zenéje, de tegyük fel, hogy ott tartunk, és akkor legyetek kedvesek mondjuk 4-5 nap múlva a playoff mérkőzéseteket az új csarnokban játszani, amit nem láttál, nem jártál be, nem edzettél be, foglalkozzál a költözés minden nehézségével, miközben véletlenül a klub számára és a csapat számára is a legfontosabb mérkőzésedet játszott mondjuk az adott szezonban. Ez nem lett volna felelős döntés ilyen helyzet elé állítani a csapatot és a szakmai stábot, úgyhogy egyetértésben polgármester úrral úgy döntöttünk, hogy az a biztos, hogyha ha a csapat lejátsza a szezont, és a szezon végeztével, és a mi szezon zárásunkkal egy időben már biztos, hogy a csarnoknak meg lesz minden engedélye, minden rendben lesz. Nyilván közben mi be fogjuk járni a csarnokot, akár a játékosokkal is, a szakmai stábbal és mindenkivel a maga munkaterületén, de majd szépen a nyár alatt átköltözünk, felkészülünk arra, hogy már ott fogadjuk a szurkolókat a 24-es szezonunknak a nyitó meccsén, vagy az első felkészülési meccsén, ez még a jövő zenéje, vagy egy jó kis tornával akár. Ez persze nem jelenti azt, hogy ne lenne a csarnok mondjuk tavasz vége felé egy jó kis jégkorong meccsen felavatva, de ez jelenleg nem az én hatásköröm erről beszélni, nyilvánvalóan erről azért, és mondjuk polgármester úr már erre célzott, hogy vannak azért egyeztetések, vagy megkezdett beszélgetések mondjuk a Magyar Jégkorong Szövetséggel a tekintetben, hogy a válogatottunk valamely mérkőzése az ide tudjon kerülni Székesfehérvárra, és egyébként én azt gondolom személy szerint, hogy azért az egy méltó hókis csarnokavató lenne, hogyha nem is a Hidrofehér a HV19 csapata, de mondjuk a magyar válogatott avatná föl hoki téren ezt a csarnokot, egy fontos vagy nagyon népszerű találkozón, de ez a jövő zenéje, ez polgármester úr és a város asztala, amit a Magyar Jégkorong Szövetséggel ők majd le fognak zongorázni. Én örülnék neki, ha ez össze tudna jönni, akkor mégiscsak kapna a város egy nagyon értékes hoki csemegét már tavasszal az új csarnokban, és akkor az egyéb megnyitók mellett azért mégiscsak a sport is belakná házat, és akkor reméljük, hogy augusztusban viszont már mi, mint csapat fogjuk tudni fogadni a szurkolókat, minden támogatónkat, és akkor szépen lassan belakva majd újra egy jó kis teljesítménnyel elő tudunk ott rukkolni, mert azért ne felejtsük el, hogy a legfontosabb, amit át kell vinnünk majd egyébként a hangulat. Tehát, hogy a szurkolóink és a szurkolóink által keltett hangulat lesz az, amit lehet, hogy nehezebb lesz átvinni, legalábbis elsőre most néhányan úgy gondolják, és nyilván bennem is van kérdése tekintetben, hogy ez majd hogy sikerül, hogy ez lesz a legfontosabb, hogy azt hogy tudjuk átvinni. Hogy tudjuk úgy belakni a csarnokot, a szurkolóink hogy tudják úgy belakni a csarnokot, hogy ugyanez a... Mert azért én is azt mondom, hogy azért egy szívmelegető, fantasztikus hangulat, amit a mérkőzéseink, főleg a kiemelt meccseinken, meg a szezon előre haladtával fontosabb meccseinken a szurkolóinkat tudnak teremteni, az sokszor úgy érezzük, hogy az egy megismételhetetlen, máshol nem rekonstruálható hangulat, de én abban reménykedem, hogy ebbe tévedünk, és rekonstruálható lesz majd az új csarnokba. Ez egy nagyon fontos dolog számunkra. Nem csak az, hogy a csapat otthon érezze magát, és ami a feladatunk, és reméljünk, hogy el tudjuk majd ezt is végezni, hogy ugyanúgy versenyképes legyen, győztes meccseket tudjon ott produkálni, de remélem, hogy ezt meg a szurkolók azzal hálják meg, hogy még többen lesznek, és a hangulat pedig ugyanolyan jó lesz, és akkor mondhatjuk azt, hogy belaktuk a csarnokot. Mit gondoltok erről a kérdésről? Én már nagyon várom, megmondom őszintén, hogy az új csarnokba akár szurkolóként, akár újságíróként részt vegyek egy mérkőzésen, és remélem, hogy akár már tavasszal a válogatott egyik mérkőzésre már sor kerül. Mert én is nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy ez a stabil nézőszám, ez hogy fog tudni fölemelkedni, ott is egy stabil 4-5 ezres, akár átlag nézőszámot hogy tud produkálni a csapat. És tényleg, hogy azt a pillanatot várom, amikor a teltházas mérkőzésen, mondjuk akár egy Salzburg ellen, hogy belekezd a tábor a hajrávolában, és meglegyen az a hidegrázós pillanat, mint mondjuk mi most volt a Salzburg elleni mérkőzésen, vagy akár a döntőben 2 évvel ezelőtt. Én azt a hidegrázós pillanatot már nagyon várom.
Szerintem az lesz a legfontosabb, hogy az új csarnokot a csapat otthonának tekintse, és ezt a légkört mindenféleképpen nagyon hamar meg kell teremtenie ugye a szurkolóknak és a szurkolók által kreált hangulatnak, ugye, ahogy azt az elnök úr is mondta. De én azt hiszem, hogy minden, hogy biztos, hogy felemelő érzés lesz és pozitív hozadéka lesz, hiszen valami, ami új, valami, ami újdonság, valamit, amit a játékosok egyenként és csapatként, illetve a szurkolók is kapnak, az mindig kell, hogy egy pozitív, legalábbis lelki erőt vigyen be a közösségbe és a csapat tagjaiba is, külön-külön is, és egyenként is, egységként is, hiszen mondjuk, ha teszem azt, kap valaki egy új kesztyűt kapusként, vagy egy új ütőt, vagy egy új korcsolyát, de ha még egy új csarnokot kap, annak nyilvánvalóan örülni kell, oda örömmel kell bemenni a jégbe, de azt hiszem, hogy ennek mindenféleképpen meg lesz a maga hozadéka, és biztos, hogy hozzá fog adni, és nem el fog venni a pozitív töltetből gyakorlatilag. Abszolút várjuk ezt a pillanatot, lassan már majd vághatjuk a centit, de addig is szurkolunk természetesen végig az alapszakaszban, és aztán majd a rájátszásban a Hidrofehérvár AV19-nek. Az adásidőnk sajnos elfogyott, én szerettem volna, ha beszélünk még a Fehérvár FC-ről, a Vidiről, most, hogy nyertek Zsinórban két meccset. Annyira azért még nem esünk ettől hanyat, majd ha a harmadikat is megnyerek Zsinórban, majd akkor visszatérünk rá. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Köszönöm, hogy itt lehettem. Köszönjük szépen. Ez volt a kezdőkör, tartsanak velünk legközelebb, és akkor már érkezik Somos Zoli ide ebbe a székbe. Viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.